Kegyelem nekünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassák meg testvéreim az ige hirdetés alapját képező levélbeli igét, amelyet megírva találunk Péter apostol első levelének első fejezetében, a harmadik verstől a kilencedikig a következőképpen. Áldott a mi Urunk, Jézus Krisztus Istene és Atya, aki nagy irgalmából újjászült minket Jézus Krisztusnak a halálból való feltámadása által az élő reménységre, arra az el nem múló, szeplőtelen és hervadhatatlan örökségre, amely a mennyben van fenntartva számotokra. Titeket pedig Isten hatalma őriz hitáltal az üdvösségre, amely készen van, hogy nyilvánvalóvá legyen az utolsó időben. Ezen újjongtok. Noha most, mivel így kellett lennie, egy kissé megszomorodtatok különféle kísértések között, hogy a ti megpróbált hitetek, amely értékesebb a veszendő, de tűzben kipróbált aranynál, Jézus Krisztus megjelenésekor méltónak bizonyuljon a dicséretre, dicsőségre és tisztességre. Őt szeretitek, pedig nem láttátok. Ő benne hisztek, bár most sem látjátok. És kimondhatatlan, dicsőült örömmel újjongtok, mert eléritek hitetek célját, lelketek üdvösségét. Amen. Szeretett testvéreim a Jézus Krisztusban! Ennek a vasárnapnak az üzenete ez: örüljetek az Úrban, örüljetek Istennek, örvendez Istennek egész föld. Örömre hív a vasárnap zsoltára, hiszen ez az öröm vasárnapja. Az Istenben hívő ember öröméről szól a zsoltár. Nagyon kézzel fogható oka van a zsoltáros örömének. Az Isten népe, a templomnak a gyülekezete sok-sok viszontagságon ment keresztül. Bajok és próbák szakadtak rájuk, veszedelemben forogtak. De mindezeknél erősebbnek bizonyult az Isten, és megszabadította, megmentette őket. A mögöttük lévő nyomorúságos napok után felvirasztotta Isten az ő népére az örömnek a napját, és a zsoltáros újjong, boldogan megy az Úrnak a házába, hogy teljesítse azokat a fogadalmakat, amiket a nyomorúság napjaiban tett, ahogyan a vallásos ember mindenkor és mindenhol fogadalmat tett. Uram, ha ebből kiszabadítasz, akkor én ezt és ezt teszem, akkor én ezt és ezt adom. A mi alapigénk azonban nem a 66. zsoltár, ennek a vasárnapnak a zsoltár, hanem Péter apostol leveléből van az alapigénk. Ebben a bibliai szakaszban is arról van szó, hogy Isten megszabadítja és megmenti az embert. Nem az élet folyamán adódó egyes bajokból, egyes próbákból, egyes veszedelmekből, hanem végül is ettől az egész bajjal, próbával, veszedelemmel teli életből megmenti és átviszi egy másik világba. Abba a világba, amit a Krisztusban hívők számára készített. Míg a zsoltáros esetében az öröm alapját, a múlt képezi, azt, amit már megtapasztalt az ember, az Isten szabadítását, addig az apostol örömre való felhívásában, bár Istennek egy múltbeli tettére, a megváltás művére mutat rá, mégis, aminek igazán örülni kell,
az még nem megtapasztalás, az még reménység. Így míg az örömre felszólító zsoltáros visszafelé néz a múltra és a tapasztalatra, addig az apostol előre néz, amikor örömre szólít fel, a jövőre néz, a reménylet valóságra. Azt hiszem, hogy a zsoltáros tapasztalatával párhuzamos tapasztalatunk nekünk is van, mindegyikünknek. Kimondhatná el azt, hogy életében nem szabadult meg úgy bajokból és veszedelmektől, hogy utána boldogan mondta, Isten mentett meg engem, Isten tartott meg engem. És ha mi evangélikus keresztjének nem is teszünk fogadalmakat, de a szabadulás örömében mi is keressük, hogy kinek és mit tehetünk és adhatunk, hogy valamiképpen az Isten iránti hálánkat és az örömünket kifejezésre juttassuk. A bajokból és a veszedelmekből való megszabadulás, az isteni szabadítás megtapasztalása olyan örömtartalék az életünkben, amiből lehívhatunk öröm mennyiségeket, úgy, ahogy egy bankkontóról, egy folyószámláról le lehet hívni összegeket. De nem ugyanilyen egyértelmű a ráhangolódásunk, a rezonálásunk az apostoli szavakra, hiszen ő olyan örömre szólít bennünket, ami jövőbeli és ami a reménység tárgya. Egy kortárs egyháztörténész mondja azt, hogy a mai keresztény ember hitének a problémáit legnagyobb részt az adja, hogy a kereszténység születésének a kora olyan nagyon különbözik a mi korunktól, sőt olyan nagyon idegen világ az a mai ember számára. És a különbözőségek között, ami az őskereszténység kora és a milyen között van, a legdöntőbb az a különbség, ahogy az őskereszténység az őt körülvevő világhoz viszonyult, a környezethez, és ahogyan mi mai keresztény hívők a magunk világához és környezetéhez viszonyulunk. Az őskereszténység viszonyulását az jellemezte, hogy világáról azt tartotta, hogy a legközelebbi jövőben el fog pusztulni. És éppen ezért a keresztény hívő már nem látta annak túl sok értelmét, hogy világáért kulturális vagy erkölcsi felelősséget vállaljon, hogy hatni akarjon a világára, hogy meg akarja változtatni, hogy jobbá akarja tenni. Minek, amikor küszöbön áll a végpusztulás, minek, amikor küszöbön áll az Isten országának a teljessége. Éppen ezért a maga világából, a pusztulásra ítélt világból kimenteni igyekezett mindenkit, aki arra kiválasztott volt, és átmenteni a jövendő világba, és önmagát, a keresztény hívő megőrizni igyekezett a világtól. Az első keresztjének arccal a jövendő felé, a jövendő üdvösség felé éltek, égő vágyjal és sóvárgással voltak tele. Ezt fejezi ki sok-sok újtestamentumi szakasz, és ezt fejezi ki a mi mai alapigénk is. Mi azonban mai hívők egyes keresztjénként is, és a kereszténység a maga egészét tekintve is felelősnek érzi magát a világért, a mai világért, a kozmoszért, a natúráért, a környezetért, a földgolyóért, a rajta folyó életért, az emberért, az emberiségért, a földi jövőért. Azért, hogy legyen jövő, hogy a föld lakható legyen, hogy az élet rajta élhető legyen. Az érdeklődésünket leköti a mi világunk és környezetünk. A tanulásunk erre irányul. A munkánkkal ezért fáradozunk. És iszonyodunk, ha arra a veszélyre gondolunk,
hogy elpusztulhat a mi világunk, és nem vágyódunk el ebből a világból. Azt persze tudjuk, hogy halálunkkal véget ér a kapcsolatunk ezzel a földi világgal. Tudjuk. De egzisztenciálisan igazában akkor érint ez meg bennünket, amikor csapások érnek, amikor tragikus sorsfordulóhoz érkezik az életünk, amikor kudarcot szenvedünk, amikor szomorúak vagyunk, amikor úgy érezzük, hogy elég vagy talán túl sok is már az élet terhéből, ami nekünk jut. Amikor úgy érezzük, hogy nem bírjuk tovább, akkor úgy érezzük, hogy itt már nincs mit várnunk. Igazában akkor érint meg bennünket egzisztenciálisan a gondolat is, a kérdés is. Egyáltalában mi lesz azután? Mi van nekem még hátra? Mi van még én előttem? Mik az én kilátásaim? Az első keresztjén nemzedék levelünknek az írója is jól el tudta képzelni azt, amit várt és amit remélt a jövőtől. Az Isten országa az, amit várt és remélt. Egy olyan ország, ami le fogja zárni a világban lévő országoknak és birodalmaknak a sorát, az utolsót felváltja vagy leváltja, a helyét elfoglalja, be fog tölteni mindent, de lényegében mégis egy ország lesz. Csak tökéletes, csak jó, csak olyan lesz benne az élet, aminekben nem lesz szenvedés, ami csupa és örök öröm lesz. És vagy ez az ország száll le a földre, vagy a föld lakói költöznek át majd ebbe az országba. A mi képzeletünkben nincsen bebútorozott mennyország, és nem tudnánk makettet készíteni az eljövendő Isten országáról. És mégis azt gondolom, hogy a mi reménységünk, ha van, és a mi előre való örömünk, ha van, akkor nagyon hasonlít ahhoz, ami eltöltötte az első keresztjéneket. Hiszen alapjában véve azt várták ők, hogy mindentől megszabadulnak, ami itt szenvedést okoz. És mindent elnyernek majd, ami itt hiányzott az életükből. És ez az, amit mi is remélünk, amit mi is várunk, aminek mi is előre örülünk. Az ember életét itt a Földön általában a hiány érzet jellemzi. Az, hogy mindig be nem teljesedettnek érezzük a várakozásunkat, a vágyainkat és a reményeinket, és magunkat mindig meg nem elégítettnek érezzük, és azoktól valamiképpen elválasztottnak, elszakítottnak, akikkel pedig nagyon szeretnénk együtt lenni. Az életünket az jellemzi, hogy nem találjuk meg maradéktalanul sem önmagunkat, sem a kapcsolatunkat a másik emberrel, sem nincs zavartalan kapcsolatunk az Istennel. És ezért várjuk és reméljük azt a jövőtől, ami Istennél van és teljes és tökéletes, hogy ott majd elnyerjük identitásunkat, igazi énünket, igazi önmagunkat. Ott majd zavartalan és jó kapcsolatban leszünk embertársainkkal, és ott széttéphetetlen lesz a közösségünk az Istennel. Igen, azt várjuk és reméljük a jövőtől, hogy elnyerjük identitásunkat, igazi önmagunkat. Szépen fejezi ezt ki a költő Toldalagi Pál a Valaki más című versében. Azt írja, amit kezeim csinálnak, nem én teszem. Amit a szám mond, nem én kiáltom a világba. Nem én vagyok, valaki más az. Azt, aki én volnék valóban, valami mindig eltakarja.
S a költő azt az igazi énjét, amelyet itt az életben mindig csak keres, de hiába azt a jövőtől várja, és így vallja, csak a halál, amikor a lélek a célszallagot ketté szakítja, az az enyém, azt vállalom. Addig úgy érzi, hogy az arcát csak kölcsön kapta, és aki azt hiszi, hogy ismeri őt, az sem ismeri. Mert az ember igazi énje a célszallagon túl van. És hasonlóképpen vall Bonhoeffer, a teológus is, Ki vagyok én című versében. Keresi önmagát, és azt mondja, hogy aki őt kívülről nézi, az őt fesztelennek, erősnek, szabadnak, higgadtnak, büszkének, uralkodásra termetnek, parancsolásra és győzelemhez szokottnak látja. Ő pedig, aki belülről érzi önmagát, úgy érzi, hogy nyugtalan és sóvárgó, olyan, mint a kalitkába zárt madár. Haragosan szenved azoktól, akik erőszakosak. Olyan, mint az utolsó lélegzetért kapkodó, jóra szomjas, ájulásig bágyat, vagy teljesen üres. És felteszi a kérdést Bonhoeffer, melyik ő igazán? Az-e, akit kívülről látnak, vagy az, akit ő belülről érez? Vagy mind a kettő egyszerre, vagy váltogatva a kettő? És aztán felel, ő nem tudja megmondani, te ismersz engem, Istenem, tied vagyok, Istenem. Az ember önmagát, igazi önmagát, csak az Istennél, az Istenben találja meg. Várjuk a jövőtől, a beteljesedéstől igazi önmagunkat, azonosságunkat, azt az énünket, amelyik nincs széjjel hasogatva, amelyikben harmónia van. De ezt elérni csak akkor lehet, amikor végső otthonunkba megérkezünk, az atyai házba, ahonnan elidegenedtünk. A második, amit várunk, hogy maradéktalan, jó kapcsolatban, együtt létben legyünk embertestvéreinkkel. És mindennapi tapasztalatunk az, hogy minden emberi közösség töredékes, és minden együtt lét hiányérzetet hagy maga után, vagy azért, mert nem volt elég jó, minőségileg nem érte el, amit vártunk tőle, vagy rövid volt, és mennyiségileg hagy kielégítetlenül. Erről is a művészek tudnak igazán beszélni, és kifejezik azt, amit mi is érzünk. Bergman egyik filmjének hősnője, feleség és anya arról panaszkodik, hogy azt álmodta, hogy nem tudta megragadni, elérni férjét, gyermekeit, és visszatartani őket a veszélytől, mert nem voltak karjai, csak karcsonkjai, és az kevés ahhoz, hogy magához ölelje mentő módon őket. És aztán magyarázza, hogy az azt jelenti, hogy csak karcsonkjai voltak, hogy töredékes, hogy elégtelen, hogy hiányos a szeretete. A szeretet volna az, ami összekapcsol bennünket, de nincs, vagy nem elég. És Illyés Gyula azt panaszolja az egyik versében, hogy a boldogságot is alig tudja elviselni az ember, ha nem tudja teljesen és maradéktalanul megosztani azzal, akit szeret, azzal együtt átélni. De ez az együtt, ez mindig töredékes. Még akkor is, ha egymás mellett állnak, egymást átkarolva és csodálnak egy szépséges tájat, mert egészen közös az élményük csak akkor lenne, abban a képtelen helyzetben, ha a másiknak az élő lüktető szívét át lehetne ültetni a sajátjába, ha teljesedne az a képtelen vágy, hogy szeretném, ha lennél tetőtől talpig én. De ilyen nincs. Marad a két szív, marad a két ember, és valami sóvárgás, az igazi, a maradéktalan együttlét után. Töredékes minden kapcsolat. Mindig folytatást kíván, de tulajdonképpen nem csak folytatást, hiszen folytatni végtelenségig lehet, és még mindig csak ugyanazon a szinten marad. Beteljesedésre vágyunk, nem folytatásra. Nem arra, hogy ugyanaz legyen még, hanem hogy egyszer legyen végre az igazi.
De ez csak az Istennél lesz. Mert Isten a kapocs ember és ember között. Isten az és, aki az ént meg a tett összeköti. Ő általa és ő benne tartozunk össze mi emberek. Isten kapcsolja össze azokat a szerelmeseket, akik ölelik egymást. És Isten kapcsolja össze a kórházi elkülönítőben haldoklót és annak utolsó látogatóját, aki még fogja a kezét. De teljes és tökéletes a kapocs és a kapcsolat ember és ember között csak akkor lesz, ha teljes lesz és tökéletes a szeretet, és ha maradéktalan lesz az Istennel való közösség, aki által van közösségünk egymással is. És várjuk végül, és örülünk előre annak, hogy lesz egyszer teljes, maradéktalan és zavartalan közösségünk az Istennel. Mert nem ismerjük az Istent, nem ismerjük igazán, és távol vagyunk tőle, és olyan változékony a kapcsolatunk, el-el hidegülünk, el-el idegenedünk. És ez a legnagyobb bajunk. Ezért nem találjuk egymást, és nincs igazi kapcsolatunk egymással, és ezért nem találjuk önmagunkat sem, és idegenek vagyunk önmagunknak is. Ezért vagyunk olyan megelégítetlenek, és olyan békétlenek. Jézustól egyszer egyik tanítványa, Fülöp azt kérte, mutasd meg nekünk az Atyát, és az elég lesz nekünk. Más, kevesebb nem elég, de az elég. Az elég szót mi legtöbbször türelmetlenül és ingerülten mondjuk ki, amikor szenvedünk, vagy amikor bosszusak vagyunk. Ebből elég, elegem van már belőle. Pedig ennek a szónak olyan jó íze lehetne. Ha ki tudnánk mondani, a nyugtalan hajsza és rohanás után, amikor mindig a többért, vagy a továbbért hajtunk és hajszolunk. Ha ki tudnánk mondani, akkor boldog megelégedettséggel, elég. Elég, mert megtaláltam, amit kerestem. Elég, mert elértem azt, amire vágytam. Elég, mert feleletet kaptam a kérdéseimre. De ezt a szót, hogy elég, ilyen békésen, ilyen jóízűen, mi ebben az életben és ezen a földön soha nem fogjuk tudni kimondani. Ezért nagy igazságot mondott Fülöp a tanítvány. Csak az Istent látva, csak ővele elválaszthatatlan, zavartalan kapcsolatban tudja azt mondani az ember, elég, másra és többre nem vágyódom. Hiszen Isten a minden, hiszen Isten a teljesség. Most ezt még nem tudjuk kimondani, akkor majd kimondhatjuk. És ezt hisszük, ezt reméljük, ennek örülünk, hogy egyszer jó ízű lesz a szánkban ez a szó, elég, és nem lesz több kérdezni valónk Jézustól sem. A jövendőben remélt valóság is, örömtartalék, amiből ugyancsak le lehet hívni öröm mennyiségeket, hogy éljünk belőle most, a mostani hétköznapokban. Ha a legvégén ott van a teljesség, akkor ez előjelként oda kerülhet az egész életünk elé, és ennek a teljességnek a fénye ráhullhat az egész életünkre, átértékelheti azt, örömmel tölthet el. Legyen valóban ünnepünk, öröm vasárnapunk, örüljünk Istenben. Amen. Istenünk, jó Atyánk, köszönjük neked, hogy te azt akarod, hogy boldog legyen az életünk. Köszönjük, hogy megadod azt, amire szükségünk van, és megszabadítasz bajokból és veszedelmekből. Köszönjük, hogy erőt adsz, hogy formáljuk, alakítsuk, jobbítsuk életünket. És köszönjük neked,
hogy kitágítod látóhatárunkat az örökkévaló és a túli világra. Megajándékozol hittel, reménységgel és örömmel. Mert ígéred, hogy ezt a mostani töredékest felváltja a teljes. Köszönjük neked mindezt, és várjuk a te ígéreted valóra válását. Amen.